Remélem mindnyájatoknak tetszeni fog. Én nem bánnám, ha néha-néha meglátogatna a szomorúság. Mondjuk havonta egyszer, vagy inkább évente. Elüldögélhetne itt mellettem, még be is sötétítenék a kedvét, összehúznám magam, és sajogna a szívem. De hogy minden nap eljön, a szobámban kumpasztottam, mikor egyszer csak előbukkant a szomorúság, a falu végigön hát mögé. Ott gomolyodott, nő üldögélt, jött, kapkodtam a fejem, menekültem volna, de hova? Az meg ott már lépni kezdett, és ebben a pillanatban vidáman megszólalt a csendő. Fusson! Hiába futunk újságok! Mikor akkor vagyok, hallottál már róla? Nem. Hát most hallasz. Fusson! Az ott a négyszögletű kerekeltő. Meg vagyok mentve, köszönöm. Megköszönöm, ez a dolgom. Most egy pár napig itt lakszolok, és meglátod, utána nem lesz semmi baj. Mi az, hogy veletek? Itt kell? Jó társaság, ne félj, elsőnek mindjárt ifram rúgnasszuk. Hely, milyen nagy Csak volt? És akkor jöttél te? Elfogytam, ez a dolgom, elfogytam ide. Gyere ide, öreg barátom, szóló szeretnének, utasból vendégültem. Gyere! Ő kedves barátom, Lószerafin, akik vagy igaz voltanak, vagy csodálók. De persze az emberek nem hisznek a csodákban, hogy mosták, pörzsölték, de persze rég maradt. Egyszer a sok mosdatástól láthát lapot, megszökött, igen szomorú volt. És akkor jött Mikkamata. Itt lakik Aramó is. Hát ő kicsoda? Aramó nyúl, úgy hívjuk fékezhetetlen nagybelé. Ő meg kint lakott a mezőnkkel, hosszú szakértő volt a foglalkozása. Egyszer hozzám neki egy levelet a postás. Tőle tanulja... Azonnal menje meg köteles elvégezni a nyúlfutás tanfolyamot. Ott egy bizottság elé vezették, a bizottságban a főkövér már rá is recsent. Na fusson egy kört, Aramó futott. A kövérek megkifogásolták a futó technikáját. Aztán menő hoztak egy teknősbékát, tőle tanulja meg a nyúlfutást. Erre Aramó nagyon mérges lett, azt sem mondta fapapucsi zsupsz, átugrott a kerítésen, úsd neki, vesd el magad. A kövérek meg félrebeket eresztettek utána, itt találkoztunk Aramóval. Azóta itt élek én is, Vaskant is a barátom. Hol vagy neki, Szeleburdi? Mindjárt jövök! Már megint biztos elfelejtett valamit. Ő a városban él, igen szerette mindenki. Csak hogy? Elmondok egy esetet. Volt ennek a Vaskantinak egy jó barátja kisfiú. Megbeszélték, hogy délután moziban jön. A kisfiú még két fagyit is vett. Egyet magának, egyet Vaskantinak. De hiába várta, már a fagyisás fölött az oszlopra. Mert mi történt? Elindult ugyan Vaskanti a találkozóba, de útközben összefutott a másik barátával, aki a vidám barba igyekezett. Jaj, de jó, megyek veled? Kiáltotta, és már a kisfiú ismerik. Ugyanazt azt a rádoztak minősítettek, egyszer csak épp az óriás kerék tetején eszébe jutott Vaskantinak a kisfiú. Már rúzik is, majd a lábát töri, fut a mozihoz. A másik barátja meg nem tudja, hogy gondolja, ő is mind az országot, akkor eltűntött a nemben. Nagyon elszomorított ez az úr, Vaskanti megszik a szépen az úr, hogy pedig a kaszint találta a kisfiú.
szaladott azon, hogy most ekkora bánat okozott nincs barátban. Az a melyik időben hízogat. És akkor becsöngettél hozzá. De elhoztam időt. Majd te is megszerted, nagy ládi szeretet. A lépegetőt meg tudni, hogy azt kérte annak idején a tündértől, engedjél vándorolni. Nem akar örökké egy sziklásra oldalban állni, a tölgy meg egy húsz szomszédságába. Így megjárta a sivatag hovakját, tengerek partján, járt az érzeti földeken, légkívül éjszakon. Igen ám csak, hogy egyszer elkezdett sérelni a szíve, fogta magát, hogy nem. Otthon aztán úgy érezte, nem ugyanaz a völgy, a tölgy meg a bűt. Nekivágott át a nagyvilágnak, hogy megkeresődtek, belefáradt, elszomorodott. Jól érzed magad? Járkálhatok kedvemre, áldogálhatok kedvemre. Lehet, hogy néha elvágyott innen. Miért nem visz akkor el? Mert tudom, hogy szükségük van rá. Karácsonykor felkészítenek, gyertyákat kapcsolták. Elmennék, ki lenne akkor a karácsonyba, és különben is boldog vagyok a díszéjünkben, meg a gyertyáimban. Nem láttad szörnyetek? Szörnyetek, Lajos! Hú, de félek! Átélve nem kell félni, ő a legjobb. Akkor mit történtek? Annyira csúf? Hát nem valami szépség, de mondjuk inkább csúnyácska. Meg hát nem is valami lányé. Tudod, olyasmire, aki egy hétig is eltöttünk azon a kacifántos kérdéssel, hogy mennyi 2 meg 2. Aztán nagy boldogan kisütik, hogy jönnek a mindenkinek és mindenkinek hamarabb próbál segíteni. Ő hogy került ide? Az emberek mindig járnak házalagolják. Elküldték a patikába belősöntért, rendesen fogadszínűként, és ő ment segíteni akar. Egyszer igen éhes volt. Meglátott egy böhöm ember, aki szereti sokat evett kovászos uborkával. Szörnyetek görgős, nagyon szereti a kovászos uborkát. Vágyakozva nézett a böhöm ember felé. Látom éhes vagy, szaladj hozzá nekem párból vaskarikát, és akkor kapsz a szelet húsból, meg a kovászos uborkából. Kiáltotta be neki. Lajos felfutott is, majd csak megnézi a fából vaskarikát, És megálltál? Meg, mert találkozott velem azóta végleg. Éni, ott jön szörnyetegelés és döndödöm, látom, jókat beszélgetnek. Még hogy beszélgetnek? Az egyik döld meg a másik bólogat. Igenis beszélgetnek. Döndödöm, csak annyit tud mondani, így döndödöm. Semmi más? Semmit, de azért mi jól megértjük, akármit is akar mondani. Te is meg fogod majd érteni. Ő hogy került? Ő meg ugye azért jött ide, mert az emberek nem értették meg, és kinevették. Arra úgy mesélte, hogy döndödöm nagyon megszeretett valakit. El is indult át, hogy megmondja neki, hogy szeretne. Igen, ám, de útközben látott 2 asszonyt, akik félleg életükben gyűlölték egymást. Mégis azt mondta az egyik a másiknak. Én igazán szeretem magukat, de ha a tyúkjuk ántson a kertünkbe. A téren egy ember egy rongyos gyereket püfölt. Én szeretem az embereket, ordította, de ezt nem tűrhetem. Aztán elgondolkozott. A ligetben egy lány azt mondta egy fiúnak, én igazán szeretlek. Mi az, hogy igazán? Háborodott magában döndödöm. Talán olyan is, hogy nem igazán. Ha nem igazán, az már nem is szeret. És akkor elgondolkozott ezen a szón. Amikor odaért ahhoz, akit megszeretett, megállt előtt, és csak annyit mondott. Döndödöm. Azóta sem hajlandó más mondani. És akinek azt mondta, hogy döndödöm, megértett őt? Egészen bizonyos lehet benne, ám bár az is meg lehet, hogy arról találtak ki ezt az egész történetet. Néni, ott van egy zöld tündér, csak nem ő csináltuk nekik. Igen, ő akkor tűnt fel nálunk, amikor az erdőben fát vágtunk, a varázsnőt a közönkben. Mi elberről köptünk, nem tudtuk kiuszolni a fahatot. Néni, ott egy eszőt. Majd én segítek, majd én segítek, majd én segítek. Szóval mondja, az tündér volt. Járok ki a pár